A kis falu, amit eddig építgettünk, most már kezd hasonlítani egy igazi városra. Ebben a részben elindul a sörfőzés, bővül a védőfal, egyre több ház szintet lép, és az adószedés is felpörög. De persze semmi sem megy egyszerűen, mindig hiányzik valami, és még egy rossz helyre épült kapu is gondot okozhat. Nézzük, hogyan boldogulunk ebben a fejlődő városban. Menjünk is tovább ebben a történetben. Itt egyébként nem is baj, hogy most kivisszük a fákat, meg hogy mindent megépítenek itt. Remélem, hogy minél gyorsabban fognak építkezni, mert ugye itt, amiket itt látunk, tehát azoknál az épületeknél, amiket itt látunk, itt az a probléma, hogy megtelt a raktár, már raktárba sem fér igazán, és innentől kezdve akkor szünetel a termelés, de ezt szerintem az ilyen termelésközpontú játékok közül, mint például Anno, ismerhetjük. Itt mi a probléma? Megtelt a raktár, hát hogyha megtelt a raktár, akkor az nekünk jó, mert most már 51 van, hogyha kenyereket nézem, akkor tudjuk teljesíteni ezt a követelést is. Csak hol is volt ez? Szerintem ez is mandátumos történet volt. Bizony, ez az. Igen, tehát improve the Nordbury Trade Route, ezt beizítjuk, és innentől kezdve akkor elindul 10 kör vagy 10 nap lesz, mire ez megvalósul, de hogyha ez megvalósul, akkor már 2-es szintű lesz a kereskedelmi útvonal. Úgyhogy, és tényleg egyre jobbra kezd kialakulni a mi kis városunk. Azt nem mondom, hogy mondjuk nagyon változatosak lennének az emberi arcok, de legalább szépen ki vannak dolgozva. És tényleg nekem abszolút a Settlers jut eszembe. Én még annól a Settlers 2-vel is játszottam. Most a kenyér az kifogyott, de nem baj, mert van húsi meg bogyó bőven, sőt most már úgy tűnik, hogy a hal is elkezdett. Nincsen elég házikó, kijelöljük, és mondjuk itt még tudunk kisajátítani némi területet, de szerintem megint meg kéne venni egy újabb területet, ahova még majd tudunk építkezni. Ez itt jó lesz. Kivágatom az összes fát innét, és akkor ide lehet kijelölni házakat is. De egyébként a házakat akkor is ki lehet jelölni, hogyha nincsenek ott kivágva a fák, viszont úgy tűnik, hogy szükség lesz rá, mert hogy egyre többen vagyunk, és egyre többen jönnek a mi kis falunkba, ami lassan már várossá avanzsál. Nekem egyébként nagyon bejön ez, hogy ez ilyen hegyen épült meg, és ez nem is a leghegyesebb, dombosabb terep, de ez a játéknak egy sajátossága, hogy ez azt hiszem a 3D. Tehát jó, közben épül a fal is. Ez egy kezdetleges fal, de szerintem majd a későbbiekben föl lehet fejleszteni, és akkor majd még itt is ki lehet ezt terjeszteni tovább. Itt ez most megint szünetel, majd az aratás után működni fog. Itt megtelt a raktár, itt mi a helyzet? Itt is megteltünk. Elő kéne állítani szerintem sört, ezt a bogyós sört, és akkor nem lenne ennyi felesleges bogyónk. Bogyós sör, itt van ez a beer production, de ez nem a bogyós sör, az lehet, hogy majd nagyon következő szint lesz, pedig ez biztos, hogy jó lesz majd, illetve ez is kéne nekem, csak most nincsen elég pénzem. Igen, ez a szűk keresztmetszet. Viszont a kocsmát azt már ki lehet oldani, és akkor a kocsma fogja előállítani a bogyós sört, gyerekek. Na, ma is tanultam valamit. Itt
és logisztika, és így itt van ez a taverna, és ezt gyakorlatilag ugyanúgy kell megépíteni egyébként, mint ezt a Great Hall-os történetet, tehát elemeiből fog állni. Public Lunch, Freebie, Berry Brewery, na ez lesz, tehát építsem ide az erdő közepére. Jó, úgyis itt van, hogy mi kell neki, tehát kell neki egy darab épület. Igazából azért ide fogom építeni, mert ez egy központi hely, még az fordulhat elő esetleg, hogy megpróbálnám ide lerakni, de ide nem fog elférni, én azt látom, és ráadásul ez nem is ekkora épület lesz, hanem ennél nagyobb, úgyhogy egészen biztos, hogy valahova máshová kéne. Mondjuk itt van egy kisebb, jó, ez a thatched cabin, ez már el fog férni. Kell hozzá nekem egy bejárat, például lehet egy ilyet is építeni, kicsit csáléka, de nem baj, és akkor most kéne még a subbuildingek közül egy olyan, amivel majd itt a sört tudjuk főzni. Tehát, hogy van egy sörfőző, a sörfőzde pedig akkor úgy fog működni, hogy ehhez is hozzá kell adni nekem egy darab szobát, és egy kéményt. Hát nyilván, hiszen ugye valahol ki is kell jönni a füstnek. Mivel van, ami feldolgozott kőből áll, ezért inkább ezt a heavy chimney-t fogom megépíteni, és hajrá! Akkor innentől kezdve a bogyóból majd bogyós sört fogunk csinálni, és lesz nekünk kocsmárosunk is. Ez jó, hogy ezt ide sikerült berakni, és ez biztos, hogy növelni fogja majd az elégedettséget is, aminek következtében egyébként talán jobban el fogják viselni az adózást. Nem jut hozzá a templomhoz, mert ma messze van tőle, de jó, akkor építeni kell még egy templomot. Ez is úgy fog működni, hogy elemeiből kell összeállítani. Megpróbálom ide beépíteni a templomot, mert ide úgyis várost tervezek. Még mi kell? Még egy bejárat, azt csókolom. Sok minden közül lehet választani egyébként. Sok minden bejárat közül. Jó, szerintem ezt itt, az erdőt, ezt vágjátok ki úgy, ahogy van. Az nem kell nekem ide. Közben már ez itt fölépült. Ez még nem épült föl. Azért, mert még várnak az emberkére. Jó, fölemeljük a prioritását, és akkor könnyebben fog menni ez a történet. Iron Smeltert még nem tudunk. Most jöhet a polírozott kő. Ezt mindenképpen ki kell nekünk oldani, úgyis rengeteg sok kövünk van, és csak azért nincsen többen, megteltek a raktárak. Most jön ez a Stonemason hát. A kőfejtő az hol lesz nekem? Mert hogy viszonylagos közelségbe kéne lerakni, az lenne a célszerű. Valahol ott, ahol szintén megteltek a raktárak. Warhouse. Itt a Stonecutter Camp, és akkor ide kell. A Stonemason hátot, hát azért nem ide raknám le, de mondjuk talán ide még elfér. Így nem szép, de ide a központi ház mellé, a Great Hall mellé még ez simán elfér. Úgyhogy így szerintem ez teljesen jó lesz. A Manor House-nak pedig majd itt ez a Watchpost rész, ez fölépül, de most úgy tűnik, hogy minden ezen a polírozott kövön múlik. Tehát ezt kéne elérni. 74-en vagyunk már a városban. Ez nem tetszikes, akik itt vannak. Ja, nem, semmi probléma nincsen. Azt jelezte ki a játék, hogy itt lesznek majd olyanok, akiket katonaként be lehet rakni. Mert hogy már van ilyen Village Watchtowerünk, és kéne nekünk egy ilyen watchment. Too far from any watchpost or guard duty company. Tehát túlságosan messze van a többi watchposttól. Jó, hát szerintem az lesz, hogy majd ide is építünk egyet.
ha majd meg kellene védeni valahogy a várost, és itt pedig még befejezem akkor a falat. Mondjuk talán ezt így is le lehet húzni. És persze nem akarok kitolni velük, hogy ez ilyen, mert akkor ide lehet egy kaput beépíteni. Hát remélem, hogy ez így működni fog, és nem külön kell megépíteni a kaput, de majd mindjárt ki fog derülni. Merem remélni, hogy intelligensen működik a játék. Ha nem, akkor leromboljuk ezt a dolgot. És úgy is működhet. Amint pedig lesz formázott kő, akkor már el fogunk tudni kezdeni egyrésztről a vasolvasztót megépíteni, és utána pedig az olvasztott vas, vagyis a vasat is legyártani, és hogyha a vasat legyártuk, akkor abból már lehet szerszámokat, illetve fegyvereket is. Hogy áll a kocsmánk? Már elkezdték építeni, csak most az a baj, hogy 5-en vannak munkanélkül. Sikerült fölfejleszteni a kereskedelmi útvonalat Northbury-vel. Most mindjárt megnézem, hogy ez pontosan mit is jelentett számunkra. Ide jöhet egy sörfőző, ide egy pap, úgy tűnik, hogy akkor fölépült az új templom is, illetve ide pedig, aki majd a polírozott követ fogja előállítani. Ez úgy tűnik, hogy a fejlettebb épületekhez már nagyon is kelleni fog. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt, okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Szerszámot azt egyelőre még importálunk, de hogyha ezt az importot ezt ki tudjuk lőni, vagyis ez azt jelenti, hogy mi magunk tudjuk előállítani, akkor ez a teher le fog menni a költségvetésről, és onnantól kezdve már sokkal könnyebb lesz. Hát itt jó betermeltetek, gyerekek, tehát itt gyakorlatilag ezt furra betermelték, ezt is, és akkor itt kéne még missing raw materials, valószínűleg akkor ezt itt viszont levadázták, lehalázták, menjetek kicsit mélyebbre, hát itt van még a rengeteg vad, csak ugye ehhez meg már akkor tudunk majd csak hozzáférni, hogyha kisajátítjuk a területet, ami megint pénz. Hát szóvát. Hogy állunk a formázott kővel? Elkezdtétek már csinálni? Babáim. Mert most már ez nagyon ideje lenne. Ezt sürgessük meg, mert minden van hozzá. Szerszám és fa is, meg ruha is tulajdonképpen. Hát ez a ruhaanyag. De most már lehetséges, hogy akkor kéne ruhát is gyártani. Ezek a dekoratív kerítések, ez azért lenne fontos, a dekoratív kerítés, mert ezáltal kicsit szebbé tudjuk tenni a környéket, és akkor könnyebben fognak fejlődni második szintűvé. Sőt, hát valószínűleg, hogy az is a feltétel, hogy így legyen majd második szintű. Különbözőek vannak, tehát van itt fakerítés, kőkerítés, illetve van a hedge is, vagyis ez a sövénykerítés. Ezek nem védelmi funkciót fognak ellátni, csak jól néznek ki. Jó, így első körben ennyit építenék meg, aztán majd úgyis meglátjuk. Valószínűleg a többi dekorációval, azzal úgy jobban fogunk járni. Northbury szeretne tőlem 50 darab palánkot vásárolni. Itt egyébként, hogyha már ruhát tudnék gyártani, akkor ezt is ki tudnám oldani, viszont Davenportot ki tudjuk oldani.
innentől kezdve 2 darab kereskedő útvonalunk van, és akkor meg is nézzük azt, hogy hogyan tudunk ezzel majd sáfárkodni. Mindig a progressionre kattintok rá, pedig a lényegi rész, a többség az itt van. Tehát Davenport mi az, amit vesz? Vesz tőlünk halat, abban nincs olyan sok, gyógynövényeket, hát ez ilyen köcsögök, tehát ez a hétköznapi köcsög, de venne aranyat is, ha lenne, kvarcot, üveget, illetve márványt is, és elég sok mindent adna el, disznót, mézet, vaxot, és így tovább, és most vagyunk 1-es szinten. A különböző szintek azt fogják jelenteni, hogy mennyi az, amit maximum lehet exportálni, illetve importálni. Itt ebben az esetben, mivel Norbury-vel már 2-es szinten vagyunk, ők a munkásokkal vannak szövetségben, míg Davenport az a királysággal, mivel 2-es szinten vagyunk Norbury-vel, ezért ott már dupla annyit tudunk exportálni, illetve importálni. És hát Norbury-től elsősorban szerszámokat veszünk, amíg mi nem tudjuk ezeket előállítani, viszont, hogyha már végre sikerül majd polírozott követ előállítani, akkor azokat is el tudjuk adni. 6-an vannak munkanélkül, nézzük, hova tudjuk őket berakni, szerencsére ez már ilyen gyorsan működik, Iron Smelterhöz még nem, sehova, akkor viszont kell építenem még. Oké. Ha az egyik villagert előléptetjük, az egyik falusit előléptetjük ilyen hétköznapi emberré, akkor teljesítünk egy küldetést, részküldetést. Ohó, és ez ennyi. 20 pénz, és teljesítettük a történetet, és a következő pedig, hogy dekoráljuk ki a falakat, illetve dekoráljuk ki a falut. De a következő az már 100 pénzbe kerülne, és különböző egyéb dolgokat, mint például szórakoztatást és kaját is teljesíteni kéne. Tehát ő azt mondja, hogy menjek rá ezekre a dekorációkra, és ehhez pedig megint csak 50 arany kéne. Itt most már végre elkezdték a formázott követ gyártani, ez nagyon jó, és szerintem akkor már lassan ez is jöhetne, gyerekek, mert most már kell, hogy legyen formázott kő. Lehet még azt tudjuk megcsinálni, hogy beteszek ide egy raktárat, mert ez már tényleg nagyon messze van a mindentől is. Mondjuk úgy ide. Ide beteszünk egy raktárat, ezt megépítjük, és akkor itt majd tudunk formázott követ tárolni. Ez nagyon cuki, ez... Hát ezt elbétük itt, nem baj. Csak... Hát ide kéne ezt fölépíteni, gyerekeim. Ez itt nem lesz jó, de nagyon nem. Na, hol van itt a demolish? Lehet, hogy mindjárt megépíti. Nagyon úgy tűnik, hogy megépíti. Az odáig tök jó, csak... Most gyakorlatilag a falhoz építettünk egy kaput, hát de nem jó. Viszont itt van ez a destroy, de nem all, tehát nem az egészet akarnám tönkre vágni. Viszont lehet, hogy most nagyon nem lesz más választásom. Na várjunk, edit. Tudja, hogy ki lehet jelölni csak egy részét is. Agyhúgykövet kapok, hogyha az egészet ki kell intézni, de úgy tűnik, hogy igen, jó, nem baj. Tanultunk belőle, építsük újjá. Csak idáig, így, egyszer, és akkor még innét tovább. Aztán jön egy ellenség, azt úgy behúznak ide, mint a szél, de így akkor elvileg ez jó lesz. Igen, így most már jó lesz majd. Mert akkor keresztül tudnak menni, azt nem tudom, hogy ide ezt a
oszlopot minek tették be, de mondjuk akkor ezt engedjük el, ezt a részét a dolognak, és közben 130 pénzünk van, akkor ki tudom oldani a dekorációkat, és ez már sokkal menőbb lesz. Nagyon jó vezet a játék, hogy mit szeretne, tehát egy ilyen rózsabokrot például, csak ezek mind pénzbe kerülnek, de rendben van. Szeretne egy terrakotta padot, terrakotta bench, igen. Szeretne egy fiatal tölgyfát, ami nagyon érdekes, én nem gondoltam volna, hogy már középkorban is voltak ilyenek, ahova beültették volna a fákat. Szeretne egy ilyen road sign-t, igen, ez itt van, útjelző tábla, és itt látszik egyébként, hogy mekkora a díszítettsége az egyes lakónegyedeknek, illetve szeretne még egy ilyen kötélkerítést. Az itt is van. És ezzel sikerült ezt a tanácsot is követnünk. 74% időközben a kedveltségünk. Jó, elkezdett ez is épülgetni, és ide pedig pont jó, hogy bejönnek az emberkék. Azt még nem tudom, hogy mit fogunk itt tárolni, de majd mindjárt kitalálom. Gyakorlatilag egyébként bármit is lehetne. Például mondjuk gyapjut azt mindenképpen. De akár már a ruha sem ördögtől való. Nos, itt van a Watchtower, és akkor itt kéne kijelölni egy ilyen Watchman-t. Vagy egy Guarded Duty Company. Az még nincsen. Ez az össze, amit tudunk építeni. Az is milyen jól néz ki. Kidekorálom akkor egy kicsit a falut, hogy szép legyen. Az lenne jó egyébként, hogyha a City Skylines-ba is így működne ez a dolog, hogy sokkal nagyobb jelentősége lenne a dekorációknak, mint egyébként. Tessék nézni, milyen szép. Még emberke. És még nem mentek a kocsmába, gyerekek, menjetek. Csak bátran. Az lenne jó, hogy költsétek a pénzt. Egyre kevesebb itt a disznó ezen a környéken. Ennyi az, amit ki tudunk sajátítani. Akkor valószínűleg, hogy a következő terület, amit ki kell oldani, az majd ez lesz. Az megint 100 pénz, plusz 15 a fenntartási költsége. Hát nem mondom, hogy nincsenek gondok, de azért alapvetően elketyeg ez a városka. Most a husiból van kevesebb, az látszik. És a halászatot sem mondanám olyan überacélosnak. Itt viszont lehet, hogy lehetne még esetleg ide. Még egyet nem fognak ezek egymással konkurálni? Talán elég messze vannak egymástól. Na, 5 polírozott követ már sikerült összegyűjteni, de valami baromi lassan megy ennek az elkészítése. Waiting for the workers. És mi a probléma? Ja, mert lehetséges, hogy túlságosan messze laktok ott. Itt még talán ki tudjuk terjeszteni annyira, hogy itt a Manor mögött még épülhetnek egyéb épületek. Mert hogy ugye ez is kéne majd, és ehhez csak 3 kő kell. 3 ilyen feldolgozott kő, akkor itt kell kijelölni a Watchman-t, és majd itt kell, hogyha ez készen lesz, akkor itt kell a Patrolling Zone-t, vagyis az őrjáratot kijelölni. Jó, ezt mondjuk lehet, hogy ide túlságosan tényleg beépítettem, nem így kellett volna. De mondjuk itt még bőven van nyersanyag. Nem baj, akkor ez így van, és most már pénzünk is egyre jobb. Ez jó. Nézzük, milyen mandátumok vannak. Lehet különböző nyersanyag lelőhelyeket
tárni, lehet 5 új commoners, az a magasabb szintű villager bevonzani. Most ezt azért nem fogom megtenni, mert amúgy is van egy enyhe munkanélküliség, illetve lehetséges az is, hogy magasabb státuszba tudjuk őket tenni. És itt látható az, hogyha például a Ballifot 20 arany ellenében magasabb státuszba teszem, akkor ő hatékonyabban fog dolgozni. A többiek esetében nem feltétlenül, de itt igen. Akkor az adószedőket is tegyük magasabb státuszba. Mert akkor erre lehet, hogy érdemes áldozni, hogy több adót tudjunk beszedni. Hatékonyabban tudjuk őket beszedni. Dekoráljuk még itt ezt ki. Elég sokfajta lehetőség van egyébként. Ez szerintem nagyon jó, tényleg, ami még ide kifér. Az kell, hogy magasabb szintre tudjuk emelni, hogy commonerek lakjanak benne, kövezett út legyen, illetve, hogy rezidentek, de nem szerintem, most elég az, hogyha commonerek laknak benne. Az már egy jó dolog. És egyébként akkor ezt akár elő tudom léptetni, és ezt is elő tudom léptetni, és ebben az esetben pedig akkor föl tudom fejleszteni, vagy ez nem így működik, hanem fordítva. Így működik. Tessék ide nézni, átköltöztek, és akkor innentől kezdve ez már egy magasabb szintű ház. És nekünk viszont egyébként az kéne, hogy medium kategóriára növeljük a házat, amihez az kell, hogy legyen legalább egy alapszintű védelme, tehát húzódjon mondjuk egy ilyen light fortification ott, illetve legyen egy őrjárat. De az őrjáratot azt majd csak akkor tudjuk kijelölni, hogyha ez itt végre fölépült. Újabb emberkéket lehet beizzítani, de újabb emberkék jönnek is, persze. És ide, hogyha akarnék, még építhetnék falat. De én itt még terjeszkedni akarok, tehát nem biztos, hogy akarok ide falat építeni. Ide viszont mindenképpen lehetne egy kaput berakni, és akkor most már okosabb leszek, mint előbb. De nem tudok okosabb lenni, mert hogy ez már nincs is benne a területben. Viszont, hogyha kioldom, akkor benne lesz. Most éppen van is erre elég pénzünk. Ide akkor ezt így bevarázsoljuk. És fogom, és lezárom ezt idáig a fallal. És akkor ide viszont már bátran tudnak majd költözni, nem csak ide, hát ide azért nem kéne, a Menor közelébe, a közintézmények közelébe, viszont ide lehet, felfejlődött a ház, igen, már egészen csinos kezd lenni ez a dolog. Készítettünk is róla egy sikerfotót. Felfejlődött a ház, és akkor még az kéne, hogy egy ilyen watchpostot belőjünk, igen. Ez már tulajdonképpen épülne, csak még mi kell neked, jó gyerek? Ja, még 2 polírozott kő. Miért nem jön gyorsabban ez? Pedig itt van a kő. Nem mondhatjátok, hogy nem. De valami miatt az egyik nem fér oda hozzá. Hát akkor ez így nem lesz jó. Akkor ez így nem lesz jó. Nem tudnánk elrakni? Persze, hogy nem. Akkor következő lesz itt, hogy azt mondjuk, hogy a polírozott követ, aki előállítja, ja, ez közben egyébként nem is egy kellemes szomszédság, akkor ezt lehet, hogy ide fogom átrakni, és ide viszont már tuti hozzá fog férni. Ide nem is szabad akkor majd épületeket berakni, mert azzal csak gátolni fogjuk ezt az egész dolgot, mármint a házaknak a fejlődését. És a commonerek nem adóznak. Hát az miféle dolog?
Hát valamennyi gyerekek azért mondjuk legalább egy ilyen szinten. 3,37, 3,19, igen, mert meg kevés kámanerek van, de azért az is adózzon. Jöjjön csak a pénz, most 71 a költségvetés. Azt nézem, hogy hogyan is kéne ezt menedzselni, tehát hogy hol van az, ahol a kereskedelmet le lehet bonyolítani, mert egyszer már megtaláltam. Ez is lassan föl fog épülni, és akkor ide is be lehet rakni egy emberkét, mert akkor ennek itt kakuk lesz, tehát ez nekem itt nem tetszik. És akkor a másik irányba fogjuk egy, 2, és valahol ki lehet jelölni ilyen őrjáratozó helyet is, azt az útvonalat, ahol őrjáratozni fognak. Igen, ő lenne a patroller, és ő neki kéne valahogyan majd kijelölni az útját. Ha őt fejlesztem, akkor vajon hatékonyabban fogja tudni ellátni a feladatát? Kérdőjel. ABC sorrendben vannak, és igen, akkor felfejlesztjük őkelmét, és akkor most már ő is commoner, ezeket is fölfejlesztjük, és ennyi. Most ennyire futott a pénzért kell őket fölfejleszteni, ki látott már ilyet. De még lehet, hogy még egy magtár elférne. Amúgy is kell, hogy dolgozzanak itt. És itt a kocsmában hozzá lehet rendelni különböző dolgokat. Most egyébként pont a ruha az nincsen. Ja, de ruha az azért nincsen, mert hogy nincsen olyan, amivel elő tudjuk állítani a ruhát, pedig ez kéne. Na most progression fül, és nézzük csak. Igen, ezzel többet tudunk tárolni, ezzel tudjuk a különböző árukat, tehát nem élelmiszer árukat értékesíteni, és újonnan jelent meg ez a Good Stall nevezetű, amivel már majd akkor mást is lehet értékesíteni, de most még várjuk meg, míg pénzünk lesz, mert az még egyelőre nincsen. Na most, és akkor ide a Village Markethez be lehet izzítani, hogy mi az, amit áruljon, mondjuk akár a ruhaanyagot árulhatja is. Közben be is mentünk a mínuszba, de nem baj, már megoldódott a dolog. Mindjárt fölépül a magtár, ez egy jó hálás dolog, mert itt sok ember fog tudni dolgozni. Jó lesz arra, hogy a munkanélküliség problémáját kezeljük, a más nem ilyen kapun belüli munkanélküliséggel, és közben fölépült a vasolvasztó is, innentől kezdve már lehetővé válik az, hogy olvasztott vasat állítsunk elő, és akkor jöhet majd egy kovácsműhely is. De ez majd csak majd. De most megint nincsen pénzünk. És itt kell a resource-nál beállítani az, hogy mi az, amit mi szeretnénk exportálni, illetve importálni. De a bogyókat nem tudjuk eladni, mi az, amit el tudunk egyáltalán adni. Hát, mondjuk kenyeret azt el tudnánk adni, de az mondjuk kell a lakosságnak. Itt beállítjuk, hogy mi fölött adjuk el, mondjuk 25 kenyér fölött el lehet adni ezeket, és akkor itt van még, sajnos pont követ sem tudunk eladni, a plankot azt már eladjuk, fát azt nem. Mi az, amit? Hát igen, ezeket a nagyon feldolgozott dolgokat, ezeket lehetne eladni, pont ebből, ami már kicsit feldolgozottabb, de ezt se tudjuk eladni, pedig még ezt a gyapotot is jó lenne kipörgetni a felesleget. Kis hordócska, még dekoratívabb legyen a környék. Ide jöhet egy emberke, és akkor te ezt a 3-at tudja árulni. Hát most ezt a Common Clothes, akkor oké. Csak még azt kéne megtudni, hogy azt hogyan lehet előállítani. Vannak itt még kérdőjelek, de legalább már anyagilag helyre kezdünk rázódni. Ez is csak valami.
Itt lehetne fejleszteni a kőfejtőt, és itt lehetne fejleszteni a raktárat is, ezeket meg már mind kifejlesztettük. Igen, ez a Common Path, ami pénzbe kerül, a többi az nem pénzbe kerül, hanem influence pontokba, de ugye ahhoz, hogy ezeket meg tudjuk szerezni, ahhoz nagyobb szinten kell, hogy legyen a város. Tehát most még nem tartunk itt. Viszont ez a monostor, ez azért lehet jó, ez nyilván egy nagyon nagy épület, de hogy ez különböző dolgokat fog nekünk előállítani, a bogyókat, a gyógyfüveket, a zöldségeket, és így tovább. És akkor ezt is ki lehet oldani, illetve majd a későbbiekben a rusztikus templomnak a dekorációit is. Ez mi kell? Megint csak ugyanaz, egy épület és egy hozzátartozó bejárat. Nem is annyira para. Na, most már ki tudunk jelölni őrjáratos zónát. Mondjuk őrjáratozzatok, hát ahol vannak falvak. Úgy így teljesen. Ez megvan, és akkor innentől kezdve már csak egy feladatunk van, hogy medium density-be növeljük az épületet. Lefedett kell, hogy legyen ez az épület az őrjárattal, illetve rendelkeznie kell egy alapszintű védelemmel is. Most azt nézem, hogy hol van meg ez az alapszintű védelem, mert még itt sem látom, és itt sem látom. Lehetséges, hogy az alapszintű védelem, az itt most ezt fogja jelenteni. Szerintem igen, tehát, hogy ezt, hogy ide beépítünk egy ilyen tornyocskát, és akkor így ez lesz az alapszintű védelem. Ide már nem fog elférni, mert annyira hegyes, dombos a rész, de ide igen. Akkor ezeket mind építsétek meg, most jobb ötletem nincsen. Hát nem a toronyra, de legalább itt akkor. Mit fogunk építeni a monostorral kapcsolatosan? Itt el kell azt dönteni, hogy gyógynövényeket termesszünk vele, vagy ilyen szkriptórium legyen. Igazából itt akármennyit nézem, majdnem mindegyik ugyanazt fogja jelenteni, ja csak az, hogy monkokat, vagyis szerzeteseket, vagy ezeket a nunokat, gondolom a nun az apáca talán fog jelenteni, és ez fogja jelenteni, hogy igen, hogy csak férfiaknak, vagy csak nőknek tartjuk fönn, vagy mind a kettőnek. Hát mind a kettőnek, aztán lehet ott bulizgatni, úgyse látja senki se. Érdekes játék ez, ahol mindenre pontról pontra kell rájönni, de igazából nem bánom, mert izgalmas. Az a lényeg, hogy legalább rá lehet jönni. Jó. Ez ide nekem nem kell, hogy tudjam azt elérni, hogy ez itt ne legyen. Csak arrébb tudnám tenni. Jó. Akkor arrébb tesszük ezt a kaput, mondjuk így tudom elérni, hogy ne legyen. És akkor itt viszont tovább tudom folytatni a falakat. Mondjuk így menjen lefele. Most meg tudjuk építeni a blacksmith-t. Ez még egy fontos dolog. Missing raw materials, de közben már azért elkezdett jönni a vas, szerencsére. Szerintem elég sokat sikerült ma előre haladni, úgyhogy akkor én megköszönöm ezzel a megtisztelő figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással kérlek jelezzétek, és akkor lehet, hogy valamikor még folytatjuk a mi kis középkori falunk építését. Mindenkinek kellemes napot kívánok, sziasztok!